A Daimo Mimio cég új termékcsaláddal jelentkezett a tavalyi évtől kezdődően. Ez a Mimio Classroom nevet viseli. Új hordozható eszközzel rendelkezünk, a Mimio Teach-el, ami minden egyszerű fehér táblát vagy bármilyen fehér felületet interaktív felületté változtat. A termékcsalád részét képezi még szintén a Mimio Pad, ami tulajdonképpen egy hordozható palatábla. Ennek a segítségével bárhonnan az osztályteremből navigálhatjuk a táblán történteket, akár mi, tanárok, akár a diákok is megtehetik ugyanezt. Új termék a Mimio View dokumentumkamera. Ennek a segítségével bármilyen tárgyat, dokumentumot kivetíthetünk a fehér táblára, ott jegyzetekkel is elláthatjuk, elmenthetjük a kivetített képet. Ezt a kamerát mikroszkóphoz is csatlakoztathatjuk, ezáltal elérhetjük azt, hogy amit eddig egyszerre csak egy ember láthatott, azt most már tényleg egyszerre mindenki láthatja nagyban az egész osztályteremben. Szintén új termék a Mimio Vote feleltetőrendszer, melynek a segítségével a tanulók azonnal el tudják küldeni a válaszaikat a tanár által feltett kérdésre, akár egy-egy kérdésre az óra folyamán, akár egy teljes kérdéssorra, tesztre, és mivel a válaszok azonnal mentődnek is a szoftverhez tartozó osztálynaplóban, a tanárok dolgát ez igencsak megkönnyíti, hiszen otthon nem kell aztán a dolgozatok javításával időt tölteniük. Az 1980-as évek végén kezdődött meg az informatikai képzés itt a Gyöngyösi sétányon. Az igazi fejlesztés a 2000-es évek elején valósult meg önkormányzati támogatással. Ez azt jelentette, hogy internet elérhetőség lett minden tanteremben, majd az interaktív tábláknak a beüzemelésére, fejlesztésére került sor. Ma jelenleg iskolánkban minden szaktanteremben elérhető az interaktív tábla. Gyerekek nagyon-nagyon szívesen használják, és a pedagógusok is természetesen, hisz a kompetencia alapú képzésnek az egyik legjobb módszere az interaktív táblának a használata, és ezt szeretnénk a jövőben is mindenképpen folytatni. A pedagógusaink közül Novákné Nagy Márta kolléganő úttörő szerepet játszott ezen a területen. Elsők között volt, aki jelentkezett továbbképzésre, elsők között volt, aki programokat dolgozott ki az interaktív táblával kapcsolatosan, és mind a mai napig az egyik zászlóshajunk úgymond ezen a területen. 2007-ben az iskolánk részt vett a HEFOP 3.1.3-as pályázatban, és ennek a pályázatnak a keretében jutottam én ehhez a Mimio eszközhöz, tehát most már 4 éve. Ez a 4. évem. És a második korcsoport az osztályom, akikkel dolgozom ezzel a táblával. Először, amikor az első szoftvert használtam, az még csak angol nyelvű volt, azóta rengeteget fejlődött. Most már a 8-as verziót használom, igen. Ez már magyar nyelvű, és szinte évente jött ki új szoftver azóta, mióta használom, rengeteget fejlődött az utóbbi években. Nagyon-nagyon szeretem. Azt hiszem, hogy azért ez a 4 év nagyon-nagyon jól hasznosan telt, és azért most már eljutottam egy olyan szintre a szoftver használattal, hogy hál' Istennek az Országos Interaktív Tábla konferenciára is meghívást kaptam már, hogy a többi kollégának is megmutathassam az eddig készült munkáimat. Tehát az idei év az különösen sikeres volt, mert az egyik workshopban olyan feladatot kaptunk, hogy 40 perc alatt egy maximum 5 oldalas interaktív tananyagot kellett összeállítani. Onnantól kezdve, hogy mi találtuk ki a témát, összegyűjtöttük az anyagot, és meg kellett valósítani tulajdonképpen ezt a feladatsort, és az enyémet találta a legjobbnak a zsűri, úgyhogy elhoztam a fődíjat, ami egy LCD televízió volt. De volt olyan szerencsénk, hogy egy ilyen apró kis Mimio eszközt bemutatott a képviselője a cégnek, és nagyon megtetszett a bemutató alapján mindaz, amit ez az eszköz tud, és mindaz, amivel az oktatást változatosabbá, érdekesebbé, újszerűbbé, inkább így mondanám, tehetnénk. Na most már nem csak az angolosoknál használjuk, ugye életbe lépett az új kétszintes képzés, tehát ez az új masters képzés. Itt már van egy olyan tantárgy az alappedagógiai tárgyak közt, hogy tanítás és tanulás. Ez magyar nyelven megy bármilyen szakos hallgató esetében,
és itt is most már én, hát nem is mondom, hogy kötelezővé tettem egy ilyen tanfolyam elvégzését, egy ilyen anyag összeállítása azonban a szeminárium elvégzéséhez kell, úgyhogy ebből is rengeteget tanultunk, hogy nem csak nyelvből, hanem egyéb tárgyakból is mi mindenre használható a Mimio. Én nagyon szeretem az iskolában alkalmazni, 7-től fölfelé. Igazából minden korosztály imádja, hogyha interaktív táblával dolgozhat. Nagyon szeretnek kijönni a táblához, a többiek is csendben figyelik, érdekli őket, hogy mit, hogy kell megoldani, legyen szó valamiféle játékról, vagy egy nyelvtani gyakorlásról, igazából bármire lehet használni, hogyha a tananyag vagy az alkalom engedi. Én is használom itt a gimnáziumban, 7-től 13. osztályig, és én azért szeretem különösen használni, mivel elég nagy az iskola, és nincsen minden teremben interaktív tábla, és mivel ez hordozható, ezért minden tanterembe be tudom vinni, és fel tudom rakni a táblára, így nagyon praktikus. Így bármelyik teremben is vagyok, mindig tervezhetek interaktív órát a gyerekeknek. A gimnázium melletti óvodás korosztályban is használom a táblát. Először féltem attól, hogy egy kicsit nehezen fogják fogadni a gyerekek ezt az új technikát, de nagyon jól fogadták, és nagyon szeretik a feladatokat. Mi szoktunk rajta videókat, filmeket nézni, a dalokat is meg tudjuk állítani, például nem tudom állítani a dal közben, és különleges feladatokat is tudok, amit nagyon szeretnek. És emellett voltam egy módszertani konferencián, és ahol szintén ezzel a technikával adtam elő, és a kollégáknak is nagyon tetszett. Az egyetemista élvezi, ugye ő már sokkal könnyebben használja a számítógépes programokat, mint akár én is, tehát én nekem nehezebb volt megtanulni, mint ő nekik. Élvezik, szeretik, és a gyerekek is szeretik az iskolában. A mai gyerekek már nagyjából ezeken a mozgó képeken nőnek föl, és én még egy dolgot azért kiemelnék ezzel kapcsolatban, mert sok a kritika olyan értelemben, hogy nem kell az interaktív tábla, elég egy projektor és egy laptop, meg egy internet összeköttetés, és ettől kezdve mindent meg tudunk csinálni, amit akarunk. Most ez nincs így. Tehát ezek nagyon hasznos eszközök, és tényleg nagyon sok mindent meg lehet velük csinálni. De az, hogy a gyerek óra közben fölállhasson, oda mehessen, és ő maga produkálja az ábrát ahhoz a nyelvtani, szókincstani, vagy bármilyen jelenséghez, amit éppen tanítunk, ez egy nagyon fontos dolog. És gyerekek élvezik, hát szeretnek oda menni a táblához, nagyon fontos, hogy megmozgassuk őket, és nagyon fontos, hogy ők maguk is érezzék a sikerélményt, hogy összeraktak valamit. Nagyon fontos ennek az eredménye, hogy tudniillik egy tiszta, szép táblakép keletkezik, nem pedig egy össze-vissza maszatolt, összepárosítgatott, fényes lapú tankönyv, ahol nem látom, hogy mindegyik gyereknél mi a megoldás. Érdekes volt, az előző osztályom találkozott először az interaktív táblával, ők még nagyon meglepetten fogadták, tehát meg kellett szokniuk, hogy egy új eszköz van, de nagyon hamar megbarátkoztak vele. És a végére, tehát 4. osztályra, amikor én elbúcsúztam tőlük, akkor már nagyon profin használták, és amikor jöttek az új kis elsősök, nekik ez abszolút természetes, hogy ott volt a falon, és minden nap szinte használjuk, abszolút profin kezelik a tollat, tehát ők már egy újabb generáció, és nagyon-nagyon szeretik, meg kell, hogy mondjam, mert sok lehetőséget ad, sokkal többet, mint egy egyszerű krétás tábla a falon, vagy bármennyi prezentációval készülhetnék én. Azért egy interaktív tábla 1000-szer több lehetőséget biztosít az oktatásban, mint más egyéb eszközök. Szerintem ez a legjobb dolog a világon, én legalábbis nagyon szeretem. Abban nekem nagyon-nagyon sokat segített már az elején is, hogy hiába, hogy több órát fordítottam az előkészületre, de magán a tanítási órán rengeteg időt spóroltam vele. Tehát azzal, hogy meg tudtam úgy oldani a tananyagokat, hogy egyből az ellenőrzés ott volt a táblán, könnyebb volt lapozgatni az oldalak, navigálni, több feladatot tudtam egy feladatsorba beilleszteni. Ez felgyorsította az eseményeket, és effektíve a tanítási órán sokkal több munkát tudtunk végezni, mint hogyha ez nem állt volna a rendelkezésünkre.
Én azt hiszem, hogy a jövő is ezé a technikáé, ezé a módszeré, és ennek a továbbfejlesztése feltétlenül szükséges az oktatás korszerűsítése érdekében. Egy gép azonban csak egy gép, egy eszköz, nagyon fontos a pedagógusnak a személyisége, aki hajlandó innovatív módszereket kidolgozni, és hajlandó megújulni napról napra, évről évre, mert azt gondolom ez a jövőnek az útja, és kolléganőnk ebben élen jár itt az iskolában.